Sziasztok, üdvözletem innen. Rákos keresztúlon vagyok éppen, vagyis hát Rákosliget és Rákos keresztúl között, itt ahol a Cinkotai úti vasúti átjáróban. És az érdekesség, amikor mutatni akarok nektek, az itt van mögöttem. Itt volt régen Rákos keresztúl állomásnak az épülete. Lakóházként funkcionálva ez még megvolt. Viszont most, hogy erre jártam, akkor vettem észre, hogy ezt lebontották. Ezt felmászni. Igen, és akkor itt, hogy hát csak a törmelékek vannak, ezt nemrég bonthatták le. A sittert még nem vitték el, az épületet viszont már lebontották, hát ki tudja miért. Bár még amikor legutóbb eljártam, akkor is úgy tűnt, hogy már lakatlan. Hát valószínűleg azért is, vagy a vasút felújításnál kell valami itt, vagy lesz itt valami a helyén, vagy kell a terület, nem tudom. Hát akkor nézzük meg kicsit jobban. Hát bemenni nem lehet, zárva, de hát ennyi gyakorlatilag itt az épületből semmi nem maradt. Van itt még egy rossz bicikli is. Megmaradt a kapucsengő. De hát valószínűleg már hiába csöngetnék, már senki nem nyit ajtót. Hát igen, valószínűleg ő volt az utolsó lakó. És itt volt egyébként az épület főbejárata is. Hát akkor ez ennyi, ez egy kis rövid vlog lett innen. Ja, és ja, itt a szabványos mávkerítés az megvan. Ezek a beton mávkerítés. Ez szabványos, ez a máv épületeknél ez megszokott. És hát akkor ez a kis rövid vlog, csak ennyi lett volna, ezt gyorsan megmutattam nektek, hogy nem tudni mikor, de ezt a épületet is lebontották. Nem lehet az, hogy elég eszélem, hogy maximum néhány hete, mert sittert még nem vitték el, de egyébként tudjátok, ha tetszett, akkor lehet lájkolni, diszlájkolni. Kommenteljetek, hogy főleg ha tudjátok, hogy mikor bontották el, akkor azt feltétlenül írjátok le. Ez ennyiért mondom, sziasztok! Several days later. Sziasztok, közben ismét itt járok Rákos keresztúlon, illetve Rákosliget és Rákos keresztúl között a Cinkotai úton. És a legutóbbi videó óta, amit csak pár napja vettem föl, látszik, hogy azóta már haladtak itt a bontással. Most jelenleg is hordják el a sittet. A mávos kerítést azt már eltüntették. Nézzétek meg, már gyakorlatilag semmi nincs, itt van a tök üres telek. Ott pakolnak bele a konténerbe, nézzétek meg. Ott az a Caterpillar munkagép, az gyűjti a sittet oda a teherautóba, amit hordanak el szépen. Na megvárom, még elmi a teherautó, aztán még csinálok egy pár közelebbit is. Egyébként mindjárt megy a 46-os is, úgyhogy ameddig az nem indul, van idő. Na itt vagyok, nézzétek meg. Szépen holdják el a sittet, úgyhogy gyakorlatilag itt már teljesen mindent eltakarítottak. Még azt is, ami akár csak 3 nappal ezelőtt, vagy 3 vagy 4 nappal ezelőtt voltam itt, akkor itt volt. Úgyhogy akkor látszik a pontási munkálatokkal azért haladtak. Én még pár nap alatt, és azért látványos a különbség. Így megnézve. Úgyhogy ez egy kis kiegészítés a videóhoz. Na, még jó, hogy nem töltöttem fel, akkor ezt még hozzá tudom csapni, és akkor felmegy egybe. Úgyhogy akkor ismét szevasztok, majd akkor lehet, hogy az előző elköszönő videót ki is fogom vágni, és csak ezt hagyom benne, nem tudom még, hogy lesz. De lehet, hogy benne van mind a kettő, és akkor annyi, hogy egy kis kiegészítés az eddigiekhez, de minden esetleg fontos.